Ahogy az amerikai sportkommentátorok mondanák, Vona Gábor, a Jobbik elnöke pénteken ellopta a sót. Mert bár ünnepi eskütételre gyűlt össze 386 képviselő, gyakorlatilag az egész sajtó és az egész ország is azt figyelte, vajon a pártelnök felveszi az úgynevezett Magyar Gárda mellényét, vagy sem. Ma már tudjuk, abban mondta el az esküszövegét, amit a köztársasági elnök úgy kommentált: hamis esküjével Vona Gábor hazugságot fog képviselni az országgyűlésben. A mentelmi jog nem védheti azt a képviselőt, aki ezt a bűncselekményt elkövet. Kicsit úgy viselkedett a köztársasági elnök úr, mint amikor bizonyítványt oszt az osztályfőnök. Ez méltatlan volt a köztársasági elnöki tisztséghez, és szerintem Sólyom László politikai pályafutásának mélypontja volt. Politikai adok-kapok a köztársasági elnök és a Jobbik elnöke között, avagy mennyire nagy Vona Gábor mellénye. Az új parlament alakuló ülésének napján néhány órára kaszinóvá vált az országház. Vona Gábor itt a mellény, hol a mellény játékába, ugyanis meglehetősen enyhe túlzással az egész magyar média beszállt. Mindjárt meg is mutatom, de előtte arról, ki hogyan készült a nagy napra. 2 órával korábban. Turisták helyett ezúttal a sajtóképviselői gyülekeznek a parlament előtt. Kis szék, nagy objektív, még nagyobb esemény. Megalakul az új országgyűlés. És egy nagy kérdés, vajon tényleg Gárda mellényben érkezik-e a Jobbik elnöke? A 7-es kapunál, ahol mi újságírók beléphetünk, már sorok kígyóznak. Hosszú percek és alapos átvizsgálás után végre bejutunk. Ezen a kapun csekkolnak be az újságírók, és ilyenen jönnek majd be a képviselők is, és aztán jön az első 15 lépcsőfok, és mindjárt meglátják majd a többi. Most jön ez a nagyon hosszú lépcsősor, amiről beszéltem, ezen fognak felmenni a képviselők, és valószínűleg itt ezen az ajtón fognak bejönni. Munkanapokon persze nem ezt a 77 lépcsőfokot másszák majd meg a képviselők, és nem is a főjáraton lépnek be a házba. A mai napon azonban ez a lépcsője a főszerep. Mindjárt folytatjuk is innen. Az alakuló ülés napjának reggelén. Harangozó Tamás munkával készül a nagy napra. Eddig az igazságügyi és rendészeti minisztériumban dolgozott tanácsadóként. Ma élete nagy álma teljesül. Az eskütételi ceremónia, ez akármennyire is tűnik ilyen picit túl romantikusnak, vagy ilyesminek, de én nekem ez nagyon felemelő érzés lesz. Ami utána jön, az nyilván sokkal kevésbé lesz romantikus, de a képviselő tudja ezt. A gyors kávé után aztán gyors léptek a képviselői irodaházba. Reggel 9-kor még egyeztet az MSZT frakció. Az alakuló ülés előtt egy nappal. Harangozó képviselő munkával, Dúró képviselőnő tanulással készül. A Jobbik legfiatalabbika ugyanis korjegyző lesz. Az alakuló ülést a korelnök vezeti le, tehát addig, ameddig meg nem választja az országgyűlés a házelnököt, addig az ő feladata, és a jegyzői feladatok ellátása pedig a korjegyzőknek a feladata, addig, amíg jegyzőket is meg nem választanak. És mi a konkrét feladata a korjegyzőnek? A mandátumvizsgálat, az eskütétel. Az alakuló ülés előtt egy nappal. Seiring Gábor LMP-s képviselővel a lakása előtt találkozunk. A párt gazdaságpolitikai szakszóvivője nem munkával, nem is tanulással, hanem öltönyvásárlással készül az eskütételre. Most ért haza Cambridgeből, és bizony, de hamarosan úgy is látják. Az is vallásunk. De izgi. Az éppen felújítás alatt lévő lakásba lidérces út vezet, de Seiring képviselő erre is ad magyarázatot. Gazdasági növekedés és a szegénység kapcsolatával foglalkoztam, és szerettem volna egy olyan helyen lakni, ahol nem az van, hogy csak és kizárólag a felső 1%-kal találkozom, hanem hát a társadalom egyharmadát, akár felét kitevő, meglehetősen rossz sorban élő emberekkel. Itt az ember, ha akarná, sem tudná elfelejteni azt, hogy milyen sokan élnek méltatlan körülmények között. Ez ilyen állapotban van? Hát ez tényleg üres. Tehát innen mondjuk egy zakó biztos, hogy hiányzik. Nos, erről beszéltem. Az öltönyvásárlás valóban indokolt. Seiring képviselő indul is, mi pedig elkísérjük. Tegyük fel, hogy ehhez az inkhez kellene egy nyakkendő. Ahhoz például a pöttyös nagyon jó. A csíkoshoz a pöttyös. Aha, bizony. Igen. Ez szerintem... Miután a képviselőt meggyőztük a pöttyös nyakkendőről, irány az öltönyosztály. Ez is tök jól néz ki. És ez a mellény is. Hamar kiderül, a mellény csak Vona Gábornál kardinális kérdés, de ha már van, Seiring képviselő belebújik. Akkor így akár holnap találkozhatunk is a parlamentben. Akár. Ez nem maradjon rajta.
az nem fog rajta maradni. Mi alatt az LMP képviselője új ruhájával barátkozik, a Jobbik szóvivője pedig egyeztetésre igyekszik a parlamenti folyosón, Kósa Lajos, Debrecen polgármestere valószínűleg éppen pihen. Az alakuló ülés előtt 2 nappal. Viktornak megígértük, hogy a f***okkal küldünk egy közös képet. Fotózás a Budapest táblánál. Kósa és csapata előző nap reggel indult Debrecenből a fővárosba biciklivel. Vízi bicikli! Az hosszabb ideig tart, de kevésbé aktuális. Na! Még néhány kilométer kerékpáron és egy kicsit hosszabb pihenő a kedvünkért a Hősök terén. Király! Azt mondja, hogy egész konkrétan 239 kilométer és 840 méter. És hogy miként bírta a kis csapat? Hol is? Sarudon találkoztunk, egy izomláz nevű fickó volt. A debreceni polgármester persze nem kizárólag a mozgás szeretetéért pattant 2 kerékre, és biciklizett majd 250 kilométert az alakuló ülésre. Jó ötletnek tűnt. A fiúk nézték a menetrendet a MÁV-nál, és azt mondták, hogy inkább jönjünk biciklivel. Egyszerű, biztonságosabb, kicsit arra próbáljuk felhívni a figyelmet, hogy ez egy fontos megoldandó feladat, nagyon sok embert érint. Nos, akkor térjünk vissza a parlamentbe, ahhoz a bizonyos 77 lépcsőfokhoz. Az alakuló ülés előtt 2 órával. A képviselők nem ezeket a kapukat használják, hanem leginkább a 7-es kaput, 9-es kaput, illetve az 1-es kaput, és hogy melyiket szoktuk használni, az alapvetően persze attól függ, hogy hol tudsz majd parkolni. Mandúr László az országgyűlés leköszönő alelnöke kalauzolja körbeharangozó Tamást a Nagyházban. Ez a legfontosabb lift az egész épületben szerintem, és ez a lifttel el lehet menni az alagsorban, mert ott van az önkiszolgáló étterem. Itt szerzik az információt az újságírók. A sajtószoba azonban szinte teljesen üres, mindenki a 77. lépcső tetején áll lesben, mellénylesben. A Jobbik érkezése előtt azonban befut a legnagyobb frakció, a 2/3 szerzett Fidesz-KDNP. Fotózkodás a főlépcsőn és tisztelgés a koronánál, Kósa képviselő is kipihent arccal, Horváth János korelnök, a legidősebb képviselő pedig a megfogadott tanáccsal. Bajuszossal jelenjek meg, vagy anélkül, legyen szíves. Szerintem akkor most 4 évre szavazzuk meg ezt a bajuszt. Az alakuló ülés előtt 1 órával. Minden ülésnapon itt vannak a lapok, egy szabad elvető, hallgassuk be Barna László, terembiztos szolgálat vezetője, a legfontosabb emberek egyike, ugyanis ő meg az apparátus az, aki bejött az ülésterembe, beküldenek cetliket, üzeneteket, vagy bármit szeretnél, akkor őket kell majd megkeresni. Az idegen vezetés még mindig tart, hiába a parlament óriási épület, a mellény körüli hiszti pedig egyre nagyobb. Nem akarok tolakodó lenni. Van, aki türelmesen vár, mások előre szaladnak. Egy biztos, senki nem akar lemaradni egyetlen pillanatról sem a Jobbik érkezésekor. Képviselő parancsoljon. Első lépés a ülésterembe. És még egy izgalmas információ arról, miként szavaznak a képviselők. Megmutatom természetesen azt is, hogy a képviselőkártyát hogy kell használni, és majd hogyan kell szavazni a gépet, hogy az ember azért ne roncsa azt, hogy igennel, nemmel, meg hogyan szavaz. Ez a kártya? Igen, kártya nélkül nem fog működni. A chip Ez egy chip kártya. Ma az érdekes, hogy lényegében minden szavazás név szerinti szavazás, hiszen ahogy leszavaztuk az egyes törvényjavaslatokat, vagy az előterjesztéseket, pár percen belül mindenki számára az interneten megnézhető, hogy az adott képviselő hogy szavazott, igennel, nemmel, vagy nem vett részt a szavazásban. Tehát chipkártyás szavazás név szerint mindenkinek vállalnia kell a döntését. Erre kíváncsi a fotósok hada is. Vajon Vona Gábor vállalja-e szavazóinak tett ígéretét? Az alakuló ülés előtt 40 perccel. Kis késéssel ugyan, de megérkezik a Jobbik frakció és a pártelnök öltönyben. Tanástalanok az újságírók, aztán jön a hír, hogy az öltöny alatt ott a mellény. Az előre sejthető politikai botrány tehát borítékolva van. Úgyhogy a fotósok hada nem mozdul. A kérdés most az, lekerül-e az akó, és lesz-e mellénybotrány. Azt hiszem, a következő képek magukért beszélnek. A Jobbik szinte mozdulni sem tud a sajtó rengetegben. Az alakuló ülés előtt néhány perccel. Néhány fotóstól eltekintve az újságírók alig veszik észre az éppen bevonuló MSZP frakciót és Gyurcsány Ferencet. Aztán becsengetnek, utoljára a köztársasági elnök érkezik, az ülésteremben történteket pedig már mindenki tudja. A pénteki eskütétel így leginkább egy árpádsávos oroszlános mellényről szólt, és egy tudatosan gerjesztett politikai botrányról. Kérdés, mit szólt ehhez az a több mint 300 képviselő, akinek ünnepi esküiről így szinte szó sem esett. Vajnai Gordon még pénteken bejelentette, hogy felkéri az igazságügyi minisztert, tegyen feljelentést a rendőrségen Vona Gábor ellen a mellényviselés miatt.
Ahhoz azonban, hogy az eljárást elindítsák, szükség van a mentelmi jog felfüggesztésére, ehhez pedig a parlament kétharmados döntésére. Ha mindez megvalósul, akkor valószínűleg Vona Gábort majd pénzbírsággal sújtják, de a mellényes pártelnök azt mondta, hogy vállalja mindenért a felelősséget, és ha kell, fizet. A Naplóban Dorogi Gabriella riportját látták.